10 év alatt csaknem 10%-kal csökkent a vásárhelyi népesség. A demográfus szerint ennek oka, hogy kevesebb gyermek születik, és több az elvándorlás. Saját autóra lenne szükségük az önkéntes lánglovagoknak. A Vásárhelyi Egyesület tagjai a Liszt iskolánál is segítettek, amikor a tetejére dőlt egy hatalmas fa. Flashmobbal zárult a Diáksport napja Vásárhelyen. Több száz iskolás alkotott élőképet a Szent István téren. Köszöntöm a Vásárhelyi Televízió nézőit. A híradót látják, Borbás Ildikó vagyok. Elérhetővé váltak a 2022-es digitális népszámlálás részletes adatai, így a Hódmezővásárhelye vonatkozó mutatók is olvashatók már a Központi Statisztikai Hivatal oldalán. A különféle szempontok szerint közzétett adatok alapján az országos tendenciák többsége Vásárhelyen is jellemző. Sajnos a társadalom előregedésére utaló adatsorok tekintetében Vásárhely jóval az országos adatok alatt található. Az is jellemző tendencia, hogy csökken a vallásos, illetve az egyházakhoz közvetlenül köthető emberek száma. Az egyre idősödő magyar társadalom tendenciái jól láthatók a részletes vármegyei és vásárhelyi generációs adatokon. A fiatalok ugyanis jóval kevesebben vannak, mint a középosztály és a legidősebbek. Tóth János egyetemi oktató Időben című műsorunkban elemezte az adatokat. A demográfiai szakember szerint a vásárhelyi népesség csökkenés igen jelentősnek mondható az országos adatokhoz képest. A lakónépesség az 41.634 fő volt, és a változás az 4.400, hogy ilyen egyszerűen mondjam, bár ez 9,6%-os csökkenés, ami lényegesen több, mint az országos átlag, amelyik csak 3,4%-os csökkenés az előző népszámláláshoz, tehát 10 év alatt. A népesség csökkenését persze nem csupán a születések számának visszaesése okozza, jelentős szerepe van ebben az elvándorlásnak is. Ez inkább a fiatalabbakra jellemző, ezért is nyugtalanító a korösszetétel. Az idősek aránya a városban 2%-kal magasabb, mint országosan. A most nyilvánosságra hozott adatok a szakember szerint a jelenlegi nyugdíjrendszer fenntarthatatlanságát bizonyítják. A nyugdíjrendszer az egyrészt szenved attól, hogy kevés gyerek születik, és nincs, aki majd kitermelje a következő az időseknek a nyugdíját, de tulajdonképpen önmaga is előidézi ezt a problémát, mert hogy arra ösztönzi a feleket, hogy ne tehát hobbivá teszi a gyerekvállalást, olyan, mintha valaki kutyát tartana vagy nevelne, ugyanaz a szintre szorítja le, semmilyen módon nem számítják bele a nyugdíjrendszerbe. Érdemes egy pillantást vetni az iskolai végzettséget összegző táblázatra is, hiszen ez alapvetően meghatározza a munkavállalási lehetőségeket Vásárhelyen. A 6,500 diplomás sajnos arányaiban rosszabb, mint a megyei átlag, így ezen is van mit javítani. Végül időzzünk el egy kicsit a vallási felekezetekhez tartozók adatain. Vásárhelyen a katolikusok vannak a nagy többségben. Ám az is érdekes adat, hogy több mint 28 ezeren vagy nem tartoznak egyetlen vallási felekezethez sem, vagy nem kívántak válaszolni erre a kérdésre. Ez jóval több, mint a fele a 41.634 főt számláló vásárhelyi összlakosságnak. Júliusban a 15-74 éves foglalkoztatottak átlagos létszáma 4.745.000 volt, 32.000-rel több, mint egy évvel korábban. A belföldi, elsődleges munkaerőpiacon foglalkoztatottak száma 22.000-rel, a külföldön dolgozóké pedig 14.000-rel emelkedett, a közfoglalkoztatottaké viszont 7.000-rel csökkent, közölte a KSH az augusztusi adatokat. A munkanélküliek száma 2023. júliusában 194.000, a munkanélküliségi ráta 3,9%-os volt. A májusi-júliusi időszakban a 15-74 éves munkanélküliek száma 38.000-rel, 198.000-re, míg a munkanélküliségi ráta 0,7% ponttal 4%-ra nőtt. Hódmezővásárhelyen 587 álláskeresőt tartanak nyilván, ez 2,19%-os rátát ad ki az augusztus 20-ai állapot szerint.
Közben az Eurostat friss adataiból az is kiderül, hogy Magyarországon hetente átlagosan 39,6 órát dolgoznak a 20-64 év közötti foglalkoztatottak, ami a hatodik legtöbb heti munkaidőnek számít az EU-n belül. Nálunk a heti 40 órát vagy annál többet dolgozók aránya 95% körüli, aminél magasabb szint csak Bulgáriában és Romániában mutatható ki. A segíteni akarást és vágyást nem lehet kioltani azokból, akik erre tették fel az életüket. A bajtársiasság és a segítségnyújtás motiválta ugyanis azokat a hivatásos tűzoltókat, akik még szabadidejüket is képesek feláldozni mások érdekében, ezért megalapították a Hódmezővásárhelyi Önkéntes Tűzoltó Egyesületet. Az országban mintegy 600 szervezet működik, ám eddig Vásárhelyen nem volt ilyen, ezért a tagság hiánypótló szándékkal hozta létre. A tűzoltókos erős bajtársi kötelék alakult ki, tehát nekik is segítünk ezzel, másrészt ugye a városlakóknak, hogy így fogalmazzak. Nyáron a Liszt iskola épületére ráesett tölgyfa kármentésében még civilként vett részt Konci János és Török Attila. Mára azonban megszületett az együttműködési megállapodás a segítők és a katasztrófa védelem között. Így már hivatalosan is működik a Hódmezővásárhelyi Önkéntes Tűzoltó Egyesület. Emlékszik mindannyian az idén augusztusi nagy viharra, ahol 10 perc alatt történt körülbelül 400 káresemény, és akkor ott látszott, hogy a hivatásos tűzoltóság nem tud megbirkózni ennyi feladattal, ezért itt volt legalább 10 település önkéntes tűzoltósága. Vásárhelyet kivéve, mert eddig nem volt ilyen. Most itt Hódmezővásárhelyen is van önkéntes tűzoltóság, úgyhogy be tudunk segíteni a hivatásos kollégáknak. Egyébként Egyesület tagsága szinte kizárólag hivatásos tűzoltókból áll. A Vásárhelyi Tűzoltó Parancsnokság mintegy 60 főből áll, közülük első körben 27-en alapították meg az önkéntes egyesületet, és azóta is már többen jelezték csatlakozási szándékukat. Ám hiába alkotják profik a társaságot, civil szervezetként vizsgázniuk kell. Novemberben lesz egy minősítő fokozatunk, ami azt jelenti, hogy ez idáig az önkéntes tűzoltó egyesület csak hagyományőrzést tudunk végezni, ifjúság felkészítése, úgymond toborozni az állományt, és ezután, hogyha sikeres minősítő vizsgát teszünk, akkor már mint beavatkozó állomány is tudunk dolgozni, működni, ami azt jelenti, hogy a szükséges eszközeink attól függ, hogy milyen eszközöket sikerül majd pályázatok útján vagy támogatók útján beszerezni, ezért először csak az a célunk, hogy műszaki mentésekben tudjunk részt venni, favágások, közúti baleseteknél segítkezni. A Vásárhelyi Önkéntes Tűzoltók legnagyobb álma egy saját gépjármű beszerzése, mert akkor még hatékonyabban tudnának részt venni a mentési és kárelhárítási munkákban. Három dobogós helyet is megszereztek a 12. országos szakmai közlekedés rendészeti versenyen Vármegyénkből. A Hódmezővásárhelyi Rendőrkapitányság helyszínelő és balesetvizsgálója Csala Attila a főtörzászlós harmadik lett a gépkocsizó járőr versenyszámban. Fazekas Csaba főtörzsőrmester első helyen végzett egyéniben a motoros járőr kategóriában. Rácné Orosz Tünde főtörzsőrmester a Csongrád-Csanád vármegyei rendőrfőkapitányság csapatával pedig második helyezést ért el a szombathelyi megmérettetésen, ahol az ország legjobb motoros és gépkocsizó járőrei, valamint forgalomirányítói mérték össze rátermettségüket, tudta meg a Hot Press. Hivatalosak a 2024-es hazai strádadíjak, óriási emelésre kell készülni. A hazai autópályadíjak az év augusztusi adataihoz viszonyítva, ami ugye az infláció mértékével emelkedett, idén ez 16,4% volt, így már most pontosan lehet tudni, hogy januártól mennyivel kell többet fizetni az úthasználatért a strádákon. A 10-napos matrica eddig 5500 forintba került, jövőre azonban már 6400 forint lesz. A 16% feletti inflációs mutató miatt a havi matrica ára is jelentősen emelkedik, 8900 forintról 10360-ra. Az éves matricáért 49190 forint helyett 57260-at kérnek majd.
A vármegyére érvényes matricák pedig 6660 forintba kerülnek januártól, az eddigi 5720 forint helyett. Az Európai Unió parlamentjének döntése értelmében a kínálat legkésőbb jövő év márciusától az egynapos matricával fog bővülni. Ennek pontos áráról nálunk még nincs hír, de ha az osztrák 30%-kal olcsóbb strádadíjakból indulunk ki, akkor hozzávetőleg 4800 forintba kerülhet majd az egynapos matrica. Közös tánccal, flashmobbal ünnepelték a Magyar Diáksport napját pénteken a Szent István Általános Iskola diákjai. Több mint 500 tanuló vett részt a közös mozgásban a Szent István téren az egész délelőtt tartó egészséges életmód és mozgás köré épített élménynap zárásaként. A Diáksport napját országszerte a vásárhelyekhez hasonlóan több mint 300 ezer gyermek ünnepelte 1300 iskolából. A program az Öröm a sportban és a testmozgásban mottót kapta, ezért a fő cél ma az volt, hogy a gyermekeknek igazi élménysportolásban legyen részük. Végül egy programajánló, egésznapos madárgyűrűzési bemutatóra várják az érdeklődőket szombaton. A Vásárhelyi Természetvédelmi Egyesület is csatlakozott az Európai Madár Megfigyelő Napokhoz, amit október első hétvégéjén, vagyis holnap tartanak a téglagyári tavaknál. A rendezvényen az őszi madárvonulásról gyűjtenek információkat, de az akció egyben egy verseny is az európai államok között. A játékban a helyszínek, a résztvevők és a látott madarak száma alapján értékelik a résztvevő országokat, a legmagasabb számokat elérők nyernek. Magyarország az utóbbi években mindig az első három helyezett között szerepelt, amihez Vásárhely is tevékenyen hozzájárult. A Vásárhelyi Televízió híradóját látták, most pedig jön az időjárás előrejelzés, majd a Kultikum következik Vas Ramónával. A kulturális magazinban betekintünk a Vásárhelyi Kerámia Szimpózium idei alkotó folyamatába. Megmutatjuk, hol tart az október 8-án nyíló 69. Vásárhelyi őszi tárlat előkészülete, és azt is, hogy hogyan toborozott új tagokat a Kankalin Néptánc Együttes. Hírműsorunk végéhez értünk, hétfőn jelentkezünk legközelebb friss információkkal 17:30-kor, de addig is ott vagyunk az online térben, keressék fel hírportálunkat a hotpress.hu-t, vagy látogassanak el a Vásárhelyi Televízió YouTube csatornájára, vagy Facebook oldalára. Kedves nézőink, köszönöm a figyelmüket, kellemes hétvégét kívánok, viszontlátásra!